Tisztelt lakosság! A Magyar Költészet Napja alkalmával fogadják szeretettel, tegyünk együtt Tormásligetét Egyesület előadását. Petőfi Sándor, anyám tyúkja, ej mi a költyúk anyó, kend a szobában lakik ittben, rám csak jó az Isten jótát, hogy fölvitte a kend dolgát, így szaladgál föl és alá, még a ládára is fölszáll, eszébe jut kotkodákol, s nem verik ki a szobából. Dehogy verik, mint a galambot eszetik, válogat a kendermagban, a kis király se él jobban. Ezért aztán tyúkanyó, hát jól megbecsüljeked magát, iparkodjék, ne legyen ám tojás szűkében az anyám, morzsa kutyánk, hegyez füled, hadd beszéljek mostan veled. Régi cseléd vagy a háznál, mindig emberül szolgáltál. Ezután is jól légy morzsa, kedvet ne kapja tyúkhúsra, élj a tyúkkal barátságba, anyám egyetlen jószága. Harminckét éves lettem én, meglepetés e költemény, csecse, becse. Ajándék, mellyel meglepem, e kávéházi szegleten, magam. 32 évem elszelelt, s még havi 200 sosem telt. Azám, hazám. Lehettem volna oktató, nem így töltő tolkoptató, szegény, legény. De nem lettem, mert Szegeden eltanácsolt az egyetem, fura ura. Intelme gyorsan nyersen ért, a nincsen apám versemért, a hont kivont. Szabjával óvta ellenem, ide-idézi szellemem, hevét s nevét. Ön, amíg a szóból értekén, nem lesz tanár e féltekén, gagyog s ragyog. Ha örül Horger Antal úr, hogy költőnk nem nyelvtan tanul, sekély e kéj. Én egész népemet fogom, nem középiskolás fokon, tani. Tedd kezed homlokomra, mintha kezed kezem volna. Úgy őriz, mintha kigyilkolna, mintha élted volna. Úgy szeress, mintha jó volna, mintha szívem szíved volna. Adja Isten, hogy amiről apáink csak álmot láttak, megérhessük a kezdetét egy jövendő jobb világnak, ahol ember el nem rontja, amit az ég szánt javunkra. Közös oltár építésre indul híven minden munka. Viruló föld fel az égre, s vissza a derült égbolt, egymással átölelkezve vált gyönyörteljes mosolyt, legyen úgy, mint még nem volt. Adja Isten a jutalom, érje eztán a híveket, verítéktől ázott földön, arassanak, akik vetnek. Nem ingyen, nem alamizsnát, kére nemzet. A jobb létért adja vérét, verítékét. Adja, ha kell, lelkét, éltét, nem kíván mást, csupán azt, hogy munkás kezeit felold. S nem irigyel aztán többé, sem franciát, sem angolt, legyen úgy, mint amint nem volt. Adjon Isten egyetértést, hadd találjon minden testvér, édes közös szülőföldén tetteinek egy nemes tért. Se nyelv, se hit különbsége, szíveink közt gát ne légyen. Versenyezzünk csak a honnak szerelmében, az erényben. S kiket a múlt rémes álma oly keserűen széttagolt, lássuk meg a megjövendölt, egy pásztort és egy alakot. Legyen úgy, mint még nem volt. Legelső magyar a király, a második a nemzet, harmadik nincs. E két egység több elosztást nem szenved, ha fejétől a szívéig egy gondolat hatja át. Gondolat, mely tetté válik. Az egyé forrott hazát megpróbálta már a félföld, megpróbálta a félhold, hogy honáért küzdve e nép megtört, de meg nem hajolt. Legyen úgy, mint hajdan volt. Ültes fát, hogyha más nem.
lombot áld, árnyékában megpihelhetsz, gondot ő visel reád. Jó tavasszal nyit virágot, messze érzed illatát, kismadárka száll reája, ingyen hallgathatod szavát, ültes fát. Sándor napján megszakad a tél, József napján megszűnik a szél. Zsákban Benedek hoz majd meleget, nincs több fázás, boldog, aki él. Már közszírészét doboltatik, minden kislány férhez adatik. Szőkék legelébb, aztán feketék, végül barnák és a maradék. Ülj ide mellém, fogd meg a kezem. Hadd, hogy behunyva maradjon szemem. Nem kérdezek, és most te se beszélj. Hallgasd, ahogy a csend nekünk mesél. A hétköznapok kínjai után legyen szép ünnep ez a délután. Nem kell ígéret vagy fogadkozás, csak ez a csendes, néma készfogás. Úgy menj el majd, hogy észre ne vegyem, milyen gyorsan múlt ez az én ünnepem. Valóság volt? Lehet. Álom csupán, hogy miénk volt egy egész délután. Már egy hete csak a mamára gondolok, mindig megmegállva, nyikorgó kosárral ölében, ment a padlásra, ment serényen. Én még őszinte ember voltam, ordítottam, toporzékoltam, hagyja a dagadruhát másra, engem vigyen fel a padlásra. Csak ment és teregetett némán, nem szidott, nem is nézett tér rám, s a ruhák fényesen suhogva, keringtek szálltak a magosba. Nem nyafognék, de most már késő, most látom csak, milyen óriás ő. Szürke haja lebben az égen, kékítőt old az ég vizében.